Sziasztok, Nardus vagyok, és ebben a videóban azt szeretném megmutatni, hogy hogyan lehet automata lámpát csinálni, ami éjszaka bekapcsol, nappal pedig kikapcsol. Ahol nagyon egyszerű az elkészítés, kell hozzá fa, lépcső, vöröskő lámpa, dugattyú, vöröskő blokk és napfény érzékelő. Ha valaki logikusan gondolkodik, akkor az elkészítése az tényleg pofon, egyszerű, csak egy minimális fantázia kell hozzá. Na, az a lényeg, hogy így berakunk ide egy vöröskőblokkot, ide, most jó van, ezt csak dekoráció kedvéért rakom, hogy ne látszódjon ott a dugattyú, de ezt mindegy, hogy mit teszünk. És az a lényeg, hogy ráteszünk a tetejére egy napfényérzékelőt. Tehát, hogyha ez kap a napfénytől jelet, akkor aktiválja a dugattyút, és a vöröskő blokk az lekerül ebbe a szintbe. Hogyha éjszaka pedig nem kap jelet, akkor a dugattyú az visszahúzza a vöröskő blokkot ebbe a szintbe, és bekapcsol a vöröskő lámpa. Most, hogyha ezt meg is bírom mutatni, ráváltok az estére, bekapcsol. Ráváltok a reggelre, kikapcsol. És ennyi. Köszönöm, hogy megnéztetek, sziasztok!